Soha se késő belevágni valami újba, de az én esetemben Sosincs túl korán, hogy azzá váljak, aki lenni akarok. Erre mindig van idő, úgyhogy akkor kezded el, amikor csak akarod. Megváltozhatsz, vagy maradhatsz a régi. Erre nincsenek szabályok. Rajtunk múlik, hogy jól választunk-e. Remélem, te jól fogsz választani. Remélem, hogy káprázatos dolgokat fogsz látni. Remélem, hogy majd megismered a szenvedélyt. Remélem, hogy sokféle emberrel fogsz találkozni. Remélem, hogy olyan életet élsz majd, amire büszke lehetsz. És ha mégsem így lesz, akkor remélem lesz benned annyi erő, hogy újra kezdhess.